Az október 23-ai ünnepi műsor 15 órakor kezdődik, helyszíne a Városháza díszterme lesz. Beszédet Takács László polgármester mond, majd a közgazdasági iskola diákjai mutatják be műsorukat. A megemlékezést követően koszorúzzák meg a református templomkertben a Szabadságfája emlékoszlopot. A rendezvényt a Szolnoki Szimfonikus Zenekar ünnepi koncertje zárja 17 órától a Művelődési Központ színház termében. Népszerű filmek hőseit elevenítették meg ma a kisgimnazisták. Az idei tanévben 3 9-es és 1 5-es osztály kezdte meg tanulmányait az iskolában. A beavatásukra szervezett gólyanapon a Gyűrűk ura, a Csillagok háborúja, a Harry Potter és a Walking Dead szereplőit formálták meg a diákok. De nem csak a tanulók, az osztályfőnökök is beöltöztek. A jó hangulatú vicces program mellett különböző feladatokat is meg kellett oldaniuk a kisdiákoknak. Véget ért a német cserediákok egyhetes ceglédi programja. A Kossuth gimnáziumban mintegy 20 éves hagyomány, hogy a németországi Dachauból érkező tanulókat fogadják, és hasznos, szórakoztató programokat töltenek együtt a német és a magyar tanulók. A német fiatalok ezúttal megnézhették a Városházát és a Dombmúzeumot is, de volt táncház, és ellátogattak Szentendrére, valamint Szegedre.